Sziasztok, Stivel Zoltán vagyok, és nézzétek az NSO TV-t. Welcome on the 1st of April. We are still here, which is good news. Like we said previously, if Sunday we play the proof of the pudding, we are here. We're here to stay. Like they say, what doesn't kill you make you stronger. The last 2 weeks we witnessed a lot of troubles, but we made it through. Something that I would like to emphasize, because there seems to be a little bit of confusion. First of all, I will make this a lot shorter than the last one. Gary. Tulajdonosul is köszönt mindenkit, hogy április 1-én idejöttetek. Még mindig itt vagyunk, létezünk. Nagyon sok dolog történt az elmúlt 2 hétben, és ahogy múlt hét pénteken is kiadtuk a közleménybe, hogyha vasárnap a csapat játszik, akkor minden rendben van. Vasárnap a csapat játszott, ahogy mondta, ami nem öl meg minket, az erősebbé tesz. És a mai nap egyrészt megígéri, hogy sokkal rövidebb lesz, mint a múltkor, és szeretne beszélni a helyzetről. So, one thing that I would like to emphasize is that as from when I arrived here, I did pay all of my debt, and I did pay all of my taxes, and I will keep on doing so in the future. Szeretném gyorsan tisztázni, mert voltak ebből félreértések, hogy amióta ő megérkezett Újpestre, kifizette az összes adósságot, illetve befizette az adókat, és ezt természetesen továbbra is tartani fogja. So I think also an important part is that if we stand here still today, it is largely thanks to a very professional administrator, Gordius Consulting, and they had a healthy pair of brains. She was able to find a solution where all concerned parties benefit. Without being too technical, in short, I had to send a large amount of money into Újpest FC Kft. So the position of the creditors improved a lot. Now there is a lot to get. And now that these criminals cannot blackmail me anymore with this liquidation, they can try to prove the content of their claims in court, in civil court, Hungarian civil court. And if there is something left in the end, I will get it back. I think it's a nice guarantee. Az, hogy ma itt lehetünk, illetve a klub létezik, az nagyban köszönhető egy nagyon profi hozzáállású vagyonfelügyelőnek, illetve sok, ahogy ő fogalmazott, egészséges agynak. Tudtak találni egy olyan megoldást, amely minden fél számára elfogadható legyen. Most anélkül, hogy nagyon technikai részletekbe belemenne, röviden annyit történt, hogy egy nagyobb összeget tett az Újpest FC Kft-be, amivel a hitelezőknek a pozíciója nagyban javult. Most, hogy ezek a bűnözők nem tudják zsarolni az Újpest FC-t a felszámolással, bíróságon próbálják meg bizonyítani az igazukat. Hogyha ez nekik nem sikerült, akkor ő ezt a elhelyezett összeget majd visszakapja. Something else that over the last couple of weeks I did get a lot more insight in the cultural content and the situation of MLS in this matter, and I do understand better their reluctance, and I do realize that they could get in trouble with this, and they initially have nothing to do with this. So I think the first thank you would be to MLS, because we did cause a lot of trouble and they did see it through. Mindenek előtt azt szeretné elmondani, hogy az elmúlt 2 hétben kicsit jobb belátást nyert úgymond az MLS oldalába is, és most már jobban megérti az ő kisebb ellenállásukat, és érti, hogy miért kerülhetett volna problémába a szövetség ezzel. Úgyhogy mindenek előtt szeretnének megköszönni az elmúlt heti munkákat. So we successfully got through all this trouble, and I think we wasted a lot of time, money and energy in this past and in this whole procedure. So I would like to focus on the future. A future that would not be here for us without our players and coaches that brought beautiful football in these difficult times. They won a couple of games in the process, which is also very nice. To all of our staff that were there for us, even though it was not always as easy for them. To Özge István for stepping out of his comfort zone. To several people at MLS,
like I said, they had a lot of additional work because of us. Mr. Chani and his team, Tamás Gudera, Reményi Gergely, Christina, and all the others. To politics, first place, miniszterelnök Mr. Orbán Viktor, Szijjártó Péter, for making the license shift possible at all. Without the amendment of the law, it would not be. To the other clubs and their supporters for their funny creativity and their support. Mr. Kubatov and the Fradi supporters, Mr. Hemingway and Honved, the Diosdor supporters, and all the others that show us support. Mr. Nagy Vilmos, and also Újpesti polgármester Wintermantel Zsolt, who was supposed to be here tonight, but he's still polgármester, so he has also important work to do. Who really did help us a lot. He put a lot of effort into this, and really thank you. Most, hogy ezt a nehezebb időszakot magunk mögött hagytuk, ténylegesen, és nagyon sok energiát elpazaroltunk ezekre az ügyekre, most már a jövőre szeretne ő is koncentrálni, és a klub is, valamint a labdarúgásra, de előtte meg kell köszönnie nagyon sok embernek, hogy egyáltalán ez a mai nap létrejöhetett. Az összes játékosnak és az edzőnek, hogy ebben a nehéz időkben gyönyörű futballt produkáltak és nyerték a meccseket. Az összes munkatársnak, akik a nehéz időkben is segítették a munkáját. Őze Istvánnak, az UTE klub igazgatójának, aki kimozdult a komfortzónájából, hogy az elnök úr fogalmazott és segítette az ügyet. Több embernek is az MLS-nél, hiszen tényleg nagyon sok plusz munkát okozott ez az ügy. Csányi Sándornak is, illetve említette név szerint még Gundra Tamást, Reményi Gergelyt és Varga Krisztinát. A politikusoknak is szeretném megköszönni, Orbán Viktor miniszterelnök úrnak és Szijjártó Péternek, hogy lehetővé tették egyáltalán törvényi keretek között, hogy ezt a cserét meg tudjuk csinálni. Illetve szeretném megköszönni még Kubatov Gábornak és a Ferencváros szurkolóknak, Hemingway úrnak és a Honvédnak, a Diósgyőr szurkolóknak és az összes többi klubnak, akik néha vicces és kreatív módon, de biztosítottak minket a támogatásukra. Nem utolsó sorban pedig Nagy Vilmos államtitkár úrnak is szeretném megköszönni, valamint Újpest polgármesterének, Wintermantel Zsoltnak, aki úgy volt, hogy szintén itt lesz ma körünkben, de hát ő elsősorban még mindig polgármester és más elfoglaltsága akad, de tényleg nagyon sokat tett azért, hogy az Újpest FC továbbra is első osztályi csapat legyen. So I see this as a beginning of the journey, where we can finally start building to the team. We can finally start looking forward to build the club. In the long term, that means we have to invest in young talents. We have to find, groom them, make them better, and thus improve our team. We are looking for a lot of quality young players that have a heart for this club, that will fight for this club, and that are ready to put their own ego aside and think in the interest of the club. Most már a labdarúgásra koncentrálunk is a jövőre. Egy hosszú távra szeretnék felépíteni a klubot, akik és olyan fiatal és nagyon tehetséges labdarúgókkal, akik tényleg a szívüket kirateszik a csapatért, és nem csak az egyéni célokat nézik, hanem azt, hogy a csapat milyen eredményes jövőt tud elképzelni. And then we will have a nice game on Friday, I'm sure. Obviously we will win this game. After we will try to get the cup. I'm confident that we have the quality for it. And then next year we will see that we can get around in the top of the league again and start working to the future and get better every year. Most pénteken nem kell hangsúlyozni, mennyire fontos mérkőzés következik, de biztos abban, hogy megnyerjük a pénteki Ferencváros elleni mérkőzést, utána pedig lehet koncentrálni a kupagyőzelemre, ez az elsődleges célunk idén, és hát jövőre pedig lehet építeni a csapatot hosszú távra, és bízik abban, hogy a bajnokság első felében lesz a következő szezontól a Újpest FC. És ennyi lett volna elnök úr mondandója, várjuk a kérdéseket. Thank you. How much was the amount that you had to pay to Újpest?
internationally for 3 years. You cannot go because it is not continuous. I never speak about amounts. It was a big amount. Soha nem beszélek összegekről, de ez egy nagyon nagy összeg volt. About the international, it's not sure. It's up to FIFA basically. So we will ask a ruling from them. Még nem biztos, hogy nem indulhatunk. Ez a FIFA-tól függ. Nyilván fogunk egy méltányossági kérelmet beterjeszteni hozzájuk. Ezzel az összeggel kapcsolatban megkérdezném, hogy ez akkor válik, hogy mondjam, visszavonhatóvá, hogyha a pereket megnyerték? You can get it back this amount if you win all the cases, all the civil cases. I can get back what is left. Azt kapom vissza, ami megmarad a felszámolás után. Tehát akkor ebből a pénzből egy bizonyos részről le kell mondani. So this money is gone, you think, or a part of it? They have to win their cases and then we will see. Attól függ nyilván, hogy mi lesz a perek kimenetele. I don't really believe there is much content to this, but so I think I have a good chance. Azt hiszem, hogy már nincs ennek túl sok értelme, tehát elég nagy esélyt látok, hogy majd visszakapom a pénzt. További kérdés? Fehér György fordultól. Az lenne a kérdésem, hogy ugye volt két játékos, a Szabó Bence és a Rajci Péter, aki az előző céggel szemben nyert, nekik mi lesz a They pénzsorsa? won against the company before. Yes. Actually, this is not true because it's on the first instance. He knows better. Akkor én válaszolok erre. Nem nyertek pert, tehát első fokon ugye az nem pernyerés. Első fokon valóban nyertek. Amennyiben jogerősen megnyerik az Újpest FC Kft-vel szemben, akkor nyilván, amire utalt az elnök úr, a tulajdonos, hogy ami pénzbe ment, akkor abból őket nyilván ki fogja fizetni a felszámoló. Ugyanis a munkabér jellegű költség a felszámolás során elsőbséget élveznek. Tehát egész biztos, hogy munkavállaló az nem marad kifizetetlenül. Azt szeretném megkérdezni, hogy tegnap Uzbek néhány sportközgazdász nyilatkozott, és azt mondta, hogy szerint az a logikus, hogy elzáragosították egyes labdarúgóknak a játékjogát, ennek van bármilyen alapja. The player's right was like make a deposit or guarantee or something. That he's asking that, but this Uzbek Mihai made an interview that we put the player's right into the deposit, and then we just sell the players, we get the money to the old company. This is crazy. Yeah, it's. Én erre jogilag tudok válaszolni, hogy én vagyok a jogász, illetve ketten vagyunk, azt szeretném, sőt 3-an vagyunk, hiszen szeretném mondani, hogy ugye van egy kolléganő, dr. Radácsi Dóra, neki nem hangzott el a neve, illetve a dr. Gyarmati Eszter ügyvezető is jogász egyébként. Semmi alapja nincsen. Én nem tudom, hogy honnan vette ezt a Uzbek úr, nem történt semmilyen elzálogosítás a játékjogoknak. Következő kérdés, hogyha van. Amennyiben nincs, akkor köszönöm István. Mészáros István, hogy valaki megnézi a játékosok adatlapját, most már az új klub szerepel, az új cég szerepel munkáltatóként, ez feltételezi, hogy új szerződésekben kellett kötni, mindenki elfogadta. If you see the players' cards, that they are in the new company, High Trend. So he's asking if legally High Trend from the company Újpest FC Corporation. I think it's a complicated story. Bottom line, everybody is watching us, everybody is following up on us. Everything is perfectly legal, everything is perfectly in order. It's a very technical matter. I don't think it's very important. Azt mondja, hogy ez egy elég bonyolult történet volt. Nyilvánvalóan az MLS megvizsgálta a törvényességet, nyilván van a felszámoló, vagyonfelügyelő is megvizsgálta a törvényességet, tehát minden a törvényeknek megfelelően történt. Van egy paradoxon, hogy amikor nagyon
nagy volt a baj, akkor győzött állandóan a csapat. Hirtelen megoldódott a probléma, és There is a kikapott. paradox that A when fordított arányosság we were in lenne a the baj deep mérete és trouble, az the eredményesség. team always won. Now we're out of it and we lose. What do you think of it? I think the team had a lot of spirit. They were showing everyone that they were fighting for Újpest and that they would hope that everybody else would, and it took a lot of energy. So I think they had a little decompression after this, knowing that now we're good and we have a future, but I'm sure they will be ready on Friday. Amikor nagyon nagy volt a baj, akkor a csapat is kiállt a klub mellett egységként. Mindenki a lelkét beletette a játékba, és a legnagyobb energiákat mozgósította. Természetes, hogy amikor a siker megszületett, tehát a klub megmaradt, akkor egy kicsit mindenki kiengedett, de azt gondolja, hogy pénteken mindenki újul teljes erőbedobással fog küzdeni megint.